Következő életemben unikorn is leszek, beszartok vagy egy kő. Minek örültök? Ahogy megismertem új embereket. Én annak örülök, hogy ő is jár MMA-zni, és én is járok. MMA-ztok? Igen, Milyen kemények vagytok már? egyszer is spárolom, az meg. Igen. Én annak örülök, hogy őket megismertem, mert nagyon cukik vagyok. Most találkoztatok? Igen, hát nem, amúgy már első napon kampuszon. Én még most találkozok. Imádjuk egymást. A hétköznapokban van bármi, amiért kifejezetten hálásak vagytok? Mindenért. Igen, Azért, Istenért. hogy felvettek az Hova egyetemre. vettek fel? Biomérnök, de lehet átmegyek amúgy Pestre. Én azért, mert ihatok minden nap, körülbelül ingyen, és itt vannak a barátaim, és találkozhatok velük, és imádom a barátaimat. Én még azért vagyok hálás, mert ő minden piát fizet. Igen. Mint hogyha már egy éve ismertek. Nagyon durva, igen. Tényleg olyan Neked nétek mi a egymást. kedvenc emlősöd? Nekem a kacsacsőrűem. A narvál. Az Narvál? Az egy emlős? Emlős. Párosuljú patás ráadásul. Hagyja, az a vízbe. Tesó, ettől függetlenül biológiailag párosuljú Komolyan. patás. Miért a Mondom, narvál? fact-checker. Narvál? Most emelt biológiát, Tök jó. de nem is Amúgy tudom. igen, igazad van. Szerintem Nem, mint fun. az unikorn is, csak ilyen vízben élő. Körülbelül. Következő életemben unikorn is leszek, beszartok vagy egy kő. Szevasztok! Sziasztok!